Sziasztok, Isten népe! Ti az ő fajtájából valók vagytok, és úgy működtök, mint Isten, hiten keresztül, a meggyőződéseteken keresztül. Amen, halleluja! Imádkozzunk egyet! Menje, édesapánk, papa, köszönjük neked, hogy itt vagy. Köszönjük, hogy a te nevedben egybegyűlhettünk. Köszönöm neked a testvéreimet, nővéreimet az Úrban. Azokat, akik a weben néznek minket, köszönjük, hogy együtt vagyunk, Uram. És köszönjük, hogy azt tehetjük, hogy minden egyes nap feltuningoljuk a szívünket azzal kapcsolatban, amit te mondasz nekünk is rólunk. És az, amit te szólsz hozzánk mindig, az a szeretetnek a talajáról megy. És a te irgalmadból is köszönjük a Szent Szellemet, akit odattál nekünk, Uram. Ő a kenet, ő a tanító, és köszönjük, Atyám, hogy te a mennyben élsz, és ezért odaadtad nekünk a te életedet, amely bennünk van. És ez megtisztelő nekünk, és ez le is nyűgöz minket. Köszönjük, Uram! Halleluja Jézus nevében! Milyen jó Istenünk van! Tudjátok, nem is látom Istent más fényben, mint így. Tudjátok, csak úgy látom őt, mint szeretet. Mint egy lény, aki teljes szeretettel. És ez mind, amit ő ad nekünk, mert ez ő maga. Nincs más, amit ő egy személynek adni tud, mint ez, aki ő maga a szeretet. Ha visszamegyünk az eredeti teremtéséhez az embernek, akkor láthatjuk, hogy Isten egy saját típusú lénnyel, aki hozzá hasonlít, azzal volt közösségben. Ahogy láttuk már, hogy minden gyümölcs, vagy fa, növény és állat a saját fajtája szerint szaporodik. És amikor az ember teremtette Isten, akkor önmagához szólt. És azért, hogy közösségben legyen egy olyan lénnyel, aki hozzá hasonló. És csak ezen az úton tudott hozzánk kapcsolódni. Halleluja! Amen! Amen! És ő járt velünk, együtt járt az emberrel, alkonyatkor a kertben együtt sétált, beszélt hozzánk. Mint egy barát. Mert mi Isten barátai vagyunk. Tudjátok? És amikor mi más szemüveggel nézzük őt, akkor rosszul látjuk őt. A Biblia mint szeretetként határozza meg Istent. Olyan ez, mint hogyha a feleségemet arra kérném, hogy egyetlen szóba határozza meg, hogy én milyen vagyok. Ez az egy szó elmondja, hogy én ki vagyok. Így vagyunk Istennel is. És ha megkérdezed, hogy Isten ki, akkor ez az egy szó vonatkozna rá. Szeretet. Nem Isten és ez, hanem Isten szeretet. Akik nem voltatok itt jelen, vagy nem néztétek a netet, ugye múlt héten arról beszéltünk, hogy Jézus az Isten báránya, ő volt itt a földön, aki elvette az egész világ bűnét, és amikor ránézünk a fiúra, akkor látjuk ő benne, mint bárányba, hogy a bűneink komplett teljes módon el lettek távolítva. És a bűn többé nem tényező Isten is köztünk. Mivel a bárány magára vette az egészet, és aztán ő tovább sétált és meggyógyította a betegeket, a vakokat, mivel ő már hordozta a bűneiket. Ki is jelentette a megbocsátásukat és az ártatlanságukat. Mivel miközben járt, ő már hordozta a bűneiket. És erről beszéltem a múlt héten, ezt képviseli a bárány. Ha meg akarjátok nézni, menjetek a website-ra. És a mai napon újra a fiúról akarok beszélni, mivel azt hiszem, hogy az evangélium az a fiúról szól. És ezt a címet adtam a mai üzenetnek, hogy Isten a fián keresztül szól hozzánk, és folyamatosan rajta keresztül szól hozzánk. Isten szolgált ezzel kapcsolatban felém, és egy pár napja ezen gondolkodtam, hogy a fiún keresztül szól hozzánk ma Isten. De amikor valaki szól hozzád valakin keresztül, akkor az olyan dolog, amit már valaki mondott rólad. Csak elmondják neked. Tehát Isten van, amit mond nekünk, és hozzánk szól a fián keresztül. És ez nem más, mint az, hogy ő minek teremtett minket, hogy legyünk. Ő például elmondja nekünk, hogy Jézus a mi megigazulásunk. Ő a mi szentségünk. Ez az, amit ő szól nekünk. Ő szól hozzánk a fiún keresztül. Mint hogy egy testvérrel is a alkalom előtt beszélgettünk, hogy mi lett volna velünk, hogyha Isten nem ölt testet. Hogy tudtuk volna őt értelmezni, hogy ő ki? Ugyanis az, hogy Isten a fián keresztül szól hozzánk, így valamin keresztül, ugye a testiségen, egy emberi lényen keresztül tudunk hozzá viszonyulni. Ugyanis Jézus azt próbálta bemutatni nekünk, hogy milyen Isten valójában, mint egy emberi lény. Isten a fiún keresztül próbál szólni hozzánk, ezért mondta Jézus, hogy ha láttok engem, az atyát láttátok. Ő szól a fián keresztül nekünk.
Jézus járt-e úgy a földön, hogy bárkit elítélt volna, vagy bárkit beteggé tett volna, vagy bárkit arra buzított volna, hogy megbántson bárkit is? Nem. És azért nem, mert Isten az ő fián keresztül szól hozzánk, hogy ő milyen. Ezt mutatja be nekünk. Az ember az a legmagasabb szintű teremtettségi szint. Tehát Isten ezért pontosan, hogy kapcsolódni tudjon hozzánk, viszonyulni hozzánk, emberré vált. Erre a szintre eleszkedett. Halleluja! Ezen a nyelven tud hozzánk szólni, az ő fián át. És ő már szólt hozzánk, hiszen tudjuk, hogy a munka elvégeztetett. A kereszt megtörtént, ez bevégeztetett. De nem csak szólt hozzánk, tehát ez nem csak múlt idő, hanem most is folytonosan a fián át szól hozzánk. Tehát nézz Jézusra, és kérdezd meg magadtól, hogy mit mond Jézus az én életemről. Kérlek szépen, Jézus azt mondja az életedről, hogy te megigazult vagy. Ő azt mondja neked, hogy te szent vagy. Ő a fián keresztül azt mondja neked, hogy fedhetetlen vagy az én szememben. Van tehát egy emberi lény az Istenségbe, akin keresztül Isten szól nekünk. Azért, hogy te fel tud fogni őt. Arra gondolok például, hogy tudnánk megérteni a gyógyulást, vagy valamit a gyógyulásról, ha nem lett volna Isten egy emberi lény, aki elvette az átkaimat, és elhordozta a fizikai testébe, hogy te és én meggyógyulhassunk. És ő ezt most szólja hozzánk. Halleluja! Tehát olyan úton, módon szól hozzánk, ahogy azt megérthetjük. Ezért felfoghatjuk Istent, hogy wow, ő hordozta az átkaimat. Ő töltötte be a törvényt. Az ő saját testében. Ezt Isten szólja nekem Jézuson át, mint egy emberen keresztül. Ez az ő igéje az életedről. Igen, Isten igéje egy könyvben is ott van, de az ő igéje az Jézus Krisztus, és Jézuson, mint szűrőn keresztül szól hozzád. De azt mondja, hogy helyesen hasogasd az igazság beszédeit, ugyanis ha kinyitod a könyvet, akkor ott aztán mindenfélét találsz. És elmondod, hogy ezt is mondja az Úr, ezt is mondja, de nem, ő a fián keresztül szól. Mint ahogy kérdeztem a lányomat is egyszer, hogy mi az, amin keresztül te azonosulsz? Mivel azonosítod magadat? Adj nekem egyetlen szót rá, és a lányom azt mondta, hogy hát egy tükör. És amikor ezt mondta, az ige följött bennem, hogy lepel nélküli arccal nézzük Jézust, mint egy tükörben. És átváltozunk az ő képére hasonlatossá, az ő szellemétől, dicsőségről dicsőségre. Tehát a lányom tulajdonképpen azt akarta kifejezni, hogy valaki olyannal azonosítja magát, aki hasonlít rá. Ez az, amit mondott, és ez egy nagyon jó válasz volt. És mi nem tudnánk jobban azonosulni az Úrral, vagy kapcsolódni vele, ha ő nem egy emberi lény lett volna. Hiszen el sem tudnánk képzelni őt, mert maga a Biblia mondja, hogy olyan hatalmas az Isten, hogy az univerzum sem képes őt befogadni. Hogy tudnánk tehát elképzelni őt, vagy kapcsolódni hozzá, hogyha ő nem válik egyé velünk? Egy ember most már nem is mondhatja Istennek, hogy te soha nem élted át azt, Uram, amit én átélek, vagy nem mentél át olyan dolgokon, amiken én átmegyek. Nem, ő bizony megtette. Hiszen ő is ember lett, de pontosan tudja. Ő a fián keresztül szól hozzánk tehát. És persze értem azt, hogy milyen, amikor inspirációt kapunk az írott igéből, meg minden, a tanítványok is így jártak, de még nekik is nehéz volt felfogni, amikor együtt jártak Jézussal személyesen. El tudom képzelni, hogy milyen érzés lehetett, amikor Jézus feltámadt a halálból, életre kelt, és ott van, és eszik velük halat, meg tüzön sütögetik a húst, és beszélget velük, és ők csak nézik őt. És azt gondolják, hogy wow, ő a mi fajtánk. Tudunk hozzá most viszonyulni már. Na most Jézus nem olyan értelemben volt közülünk valahogy neki a bűnös természete lett volna. De bizony emberi testben jelent meg, amikor feltámadt, és azt mondta, íme nézzétek. Not our kind in the sense that by no means did he have the fallen nature of man. No, this is God, but as a human being. And this is why when he appeared to them after the resurrection, he's saying, look. Nézzétek a sebhelyeket. Elvégeztetett. Mit szólt tehát Jézus teste például nekik akkor? Mit szólt? Békesség.
Nem volt benne vér. Bizony a lyukak ott maradtak a kezein, a lábain, az oldalán, és ezen keresztül is szól hozzánk valamit Isten, valami jelentést. És ezek ott vannak még rajta. Ezek a szeretett sebek. Halleluja! Ezért Isten hangját igazán Jézuson keresztül halljuk meg. Semmi máson keresztül. Tehát ő szólja a te megigazításodat. Lapozzatok velem a Zsidó levél első fejezethez. Zsidó levél első fejezet, első-második verse. Így szól az ige. Miután régen sokszor és sokféleképp szólt Isten az atyákhoz, a próféták által, ezekben a végső időkben a Fiú által szól hozzánk, aki örökösévé tett mindennek, aki által a világot teremtette. Figyelitek, a Fián keresztül szól. És azt is mondja, hogy őt tette Isten örökösé. És mit mond még az ige? Hogy mi is örökösök vagyunk. Társörökösei Krisztusnak. Tehát, amikor azt mondjuk, hogy jaj, nem hallom Istent, nem hallom, akkor nézz a Fiúra, mert azon keresztül szól. Mit szól? A te életedről szól. Azt szólja, hogy ki vagy, és mire lettél teremtve. Ott ül az Atya jobbján, és te is ő vele, és szólja hozzád ezt, hogy te is részese vagy ennek. Ó, de hát testvéré, nem hallom Isten, de ő szól, a Fián át szól, és már szólt is. Jézus szólja azt a mindennel teljes szeretetet az emberiség felé. El is mondhatjuk ezt az emberetársainknak, hogy mit szól hozzájuk a Fiú, mert Isten ezt már szólta nekünk, és nekik a Fiúban. Szeretetet. Addig a pontig szeretett téged, hogy testé lett, hogy te olyan, tehát hozzá hasonló legyél, és egy lehesső vele. Hiszen mi az ő fajtája szerint valók vagyunk. Jézus szól, és addig szól, amíg meg nem győzi az emberi szívet arról, hogy milyen Isten. Munka alatt tegnap kérdeztem egy hölgyet, hogy te milyennek látod Isten, minek képzeled őt? És mondta, hogy hát én hindu vagyok, tehát ilyen képeken keresztül tudnám csak őt leírni, amit én is tudok. És persze nem ellene voltam, vagy ilyesmi, csak kérdeztem tőle, hogy most egy ilyen szoborra gondolsz, vagy... Tehát nem ellene voltam, csak úgy beszélgetni akartam vele. És azt válaszolta, hogy nem igazán. Majd elmondtam neki, hogy tudod, hogy hogyan képzeled el Isten, mint te és én, egy emberi lényt. Természetesen nem csak 100%-ig ember, hanem 100%-ig Isten is. Ezért Isten minden fájdalmunkat megtapasztalta. Ő testet öltött azért például, hogy szegényé legyen. Hogy ő is megtapasztalja, hogy milyen ez. Hogy mi az ő szegénység által gazdagok legyünk. És ez ennek a jelentése, hogy mikor ránézünk, akkor láthassuk ezt a dolgot. Hogy wow, igen, Isten ezt szólja hozzám a Fián keresztül. Az ő emberi testén keresztül. Egy emberi lényen keresztül. Ezt a képet vetíti. Jó dolog meditálni Jézus emberségéről. Ugyanis semmilyen más úton nem tudnánk kapcsolódni Istenhez. Bármi úton keresztül is próbálkoznánk. Sehogyan. Isten folytonosan az Úr Jézus Krisztuson keresztül szól nekünk. És ezt a Fián keresztül jelenti is ki magát nekünk. A Biblia arról beszél, hogy a titok ki lett jelentve. A titok pedig az, hogy Krisztus bennetek van. Hogy Isten testé lett, emberré vált, hogy mi ránézhessünk, és amikor hiszünk benne, hogy ő emberré lett, akkor egyé válhatunk vele. So the scriptures say that the mystery has been revealed, and that's Christ in us, the hope of glory. So the mystery is that God is a human. Ez a titok. Tehát a titok, az ki lett jelentve. Isten eljött testbe, hogy téged helyreállítson, és egy lehesső vele. Látod? Szól a Fián keresztül. Halleluja! Nekünk nem kell idegen hangját követni. A juhok hallják az ő hangját. És ez a hang folyamatosan szól rajta keresztül hozzánk, hogy szent vagy, hogy igaz vagy. Amint ő van, úgy vagy te is ezen a világon. Amen. Azért mondja így az ige, hogy legyen egy képünk arról, hogy amikor látjuk Jézust a trónon ülni, akkor ugye látjuk őt, hogy teljesen szent, egészséges, megigazult, ereje teljében van, tele van szeretettel, és az ellenség minden ereje fölött hatalma van.
Azért, hogy ezen a képen, picture-en keresztül lássuk magunkat is, hogy ezek vagyunk mi is. Tehát tudjátok, az emberek félnek az evangéliumtól, hogy azt mondják, hogy fú, ez olyan New Age-es. Mikor azt mondják, hogy Istenhez hasonló vagyok, fú. De figyelj, az vagy. Azok vagyunk, amen. Az Atya azt akarja, hogy felfedezd, hogy ki vagy, azáltal, hogy nézed, hogy Jézus ki. Jézus szólja azt, hogy te ki vagy, akinek teremtve kellett, hogy legyél. He wants us to discover who we are by looking at the Son. Jesus speaks of, I am who you were created to be. What better way to show us what we were Mi lenne jobb út rá, hogy megismert, hogy minek lettél teremtve, mint hogy ő maga emberré válik. És azt mondja, hogy íme, nézzetek rám. Megmutatja nekünk, például abban a sztoriban, ahol Isten ugye Ádámot és Évát teremti. Mielőtt oda megyünk gyorsan a jegyzeteimből, ezt elolvasom nektek. Tehát Isten a fián keresztül szól hozzánk, hogy legyen milyen alap, amin keresztül kapcsolódunk Istenhez, hogy ő milyen. És mivel ő emberré lett, ezért tudunk vele kapcsolódni, hozzá viszonyulni. Ha ő nem lenne az, akkor erre képtelenek lennénk. Hogyan is tudnánk Istennel kapcsolatba kerülni? Ő olyan, mint mi, és mi pedig az ő fajtája vagyunk. Mi nem faragott képek vagyunk, nem állatok vagyunk, mi ezek közül egyikkel sem tudunk viszonyulni Istenhez. Tehát menjünk a Teremtés könyve 2. fejezetre. 18-as versben azt mondja az ige, aztán ezt mondta az Úristen, nem jó az embernek egyedül lenni, alkotok hozzáillő segítőtársat neki. 21-es vers. Mély álmot bocsájtott azért az Úristen az emberre, és az elaludt. Akkor kivette az egyik oldalbordáját, húst tett a helyére, az emberből kivett oldalbordát asszonnyá formálta az Úristen, és odavitte az emberhez. Akkor ezt mondta az ember, ez már csontomból való csont és testemből való test. Asszony legyen a neve, mert férfi emberből vétetett. Okay, verse 21 through 23. And the Lord God caused the deep sleep to fall on Adam, and he slept. Na most a 18 és 21-es versek között mondja el, hogy az állatokat teremtette, de az állatok nem voltak az ember igazi társai. Az embernek egy olyan társa volt szükség, aki hozzá hasonló, az ő fajtájából, típusából van. Tehát megmutatja nekünk a sztori, honnan jött ki az ember? Istenből. Aztán megmutatja, hogy az asszony pedig az emberből. Tehát Isten alkotott magából, előhozott magából egy olyan lényt, akivel közössége lehet. A saját fajtája szerint valót, egy olyat, mint ő. És ezért Jézus is úgy jött el hozzánk, mint akik mi vagyunk, emberként. Azért, hogy ezen az emberi szinten keresztül tudjon kapcsolódni hozzánk. Halleluja! Azért, hogy minket pedig felvigyen az ő szintjére. És hogy erről meggyőzhesse a szívünket, hogy higgyünk ebbe. Galata levélben mondja az ige, hogy mielőtt jött volna a hit, és itt Jézusról beszél, tehát előtte nem létezett ez a fajta hit. Az Ószövetségben nem rendelkeztek ezzel a fajta hittel, amivel mi rendelkezünk, hisz nekünk már megvan a Fiú, akin keresztül Isten szól hozzánk. Persuading our hearts. The book of Galatians says that before faith came, talking about before Jesus came, there was no faith the way that we can have it now. Tehát nekik még nem volt meg a messiás, aki viszont hozzánk eljött, és rajta keresztül megértjük, hogy milyen az Isten, és ő mit szól hozzánk. Mikor azt mondta a betegnek, hogy azt akarom, hogy légy tiszta, azt akarom, hogy gyógyulj meg például. Vagy a százados mondta, hogy ne gyere hozzám, csak egy szót szólj. Látjátok, tehát ezek mind a képek, hogy Isten hogy szól hozzánk a fián át. Vagy például mit érez velünk kapcsolatba. Minden nap. Tehát, hogyha nem Jézuson, mint szűrőn keresztül hallasz valamit, hogy szól hozzád, az nem Istentől van. Mivel a zsidó levélből tudjuk, most olvastam, hogy az utolsó időkben a fián át szól hozzánk. Ő nem tud és nem akar és nem fog más úton szólni hozzánk. Amen, halleluja, ez ennyire egyszerű. És Isten csak szimplán annyit akar, hogy egyezzünk ki vele, hogy ő milyen is, és ő kicsoda. Vagy például a Róma 5-ben az van, hogy megigazultunk hitáltal, békességünk van Istennel. Miért van békességünk? Mert ott vannak az ő sebei, a sebhelyek a kezein, a lábain. Ő csinálta meg a megbékéltetésünket, és ő szólja a megbékéltetésünket. Therefore, having been justified by faith, we have peace with God. Why do we have peace? Because he's there with the holes in his hands. He made peace. He speaks of our peace.
Ő rajta keresztül szól nekünk Isten. Jézus a mi ellátásunk. Szólja például azt, hogy nem kell aggódnod, mert ő el fog látni, gondoskodni fog rólad. Szólja például azt, hogy ő Isten mennyire szeret téged. Vajon az Atya haragszik Jézusra? Nem. Akkor ez azt jelenti, hogy te rád sem haragszik. Ez az, amiért ő azt akarja, hogy állandóan a fiára nézzünk, és nem másra. Nem határozhatjuk meg magunkat, vagy definiálhatjuk magunkat semmilyen más úton. Csak a fiúban, az ember fián keresztül. Halleluja! Minden más út csak romlásba visz. Jézus azt mondta, hogy amiket én teszek, ti is megtehetitek majd. Íme Isten itt van testben, ő rajtam keresztül dolgozik, és íme, mivel ő benned van, most te is ugyanígy tudsz működni. Tehát nem kell semmifelől aggódnod, mert ő a fián át szól neked, szól hozzád. Tehát ő már mondja, hogy gyógyult vagy, áldott vagy. Ő már szól. Imádkozni nagyon jó dolog, elvonulni csendességben az Úrral, vagy felmenni a hegyekbe egyedül, ez is nagyon jó. De legyen ott az emlékezetedben, hogy az Úr már szól fölötted. És amit ő folytonosan szól hozzád, az nem fog változni. Ő maga nem változik. Tehát ő Jézusról, erről a talajról szól hozzád. Nagyon nehéz sok embernek elképzelni, hogy Isten egy emberi lényé lett. And what he's spoken is what he will continue to only speak. He will not change. He can't change. Pedig ez az egész lényege az evangéliumnak. Hiszen maga Pál is ezt a feltámadt Úr Jézust látta, aki miatt ugye le is esett a lóról a damaszkuszi úton. Tehát Isten, a mi Istenünk egy feltámadt lény, aki meghalt értünk, feltámadt értünk, és most mint egy ember, és a róla szóló üzenet az, ami nekünk életet ad, hogy halljuk az ő halálát és feltámadását. És hogy ő tovább is ember, és azonosuljunk ezzel az emberrel. Tudjátok, nekünk nem szabad az óemberrel azonosulni, aki a cselekedeti megigazulásban működött, és a saját képességeibe, hanem az új emberrel, az új isteni emberrel, az új teremtés emberrel. Tehát tudnod kell, hogy minősítve vagy az isteni fajta életre. A bűn az nem tényező közted és Isten között már. Mivel abban a testben Isten már elbánt vele. Halleluja! Látjátok, hogy miket szól neked? Folytonosan szól hozzánk. Szeretet. Ez az, ami biztonságérzést hoz a szívünkbe, és nyugalmat. És tudva azt, hogy Isten folytonosan az ember fián keresztül szól nekünk. Halleluja! És persze nagyon sok ige lehetne itt, de most erre nincs szükséged. Nagyon sok ige van. Ismerünk is párat. Nagyon jól tudjuk, hogy az óember az eltávozott, meg lett feszítve. És egy új ember van az Atya jobbján. We know several scriptures. We know that in Romans chapter 5 and verse 6, Paul is trying to tell us, look, the old man who represented you, he's gone. He's died off. There's a new man at the right hand of the Father who akin keresztül Isten szól a te életedhez. És az ő neve Jézus. Tehát ne felejtsétek, hogy Isten az ő fián keresztül szól, és az életünkről való igazság Jézusban található. Efézus 4:24. Vagy legyen inkább az Efézus 4:20-tól. Itt azt mondja az ige, hogy ti azonban nem így tanultátok a Krisztust, ha valóban úgy hallottatok róla, és kaptatok felőle tanítást, ahogyan az a Krisztusban megvalósult. Vessétek le a régi élet szerint való óembert, aki család és gonosz kívánságok miatt megromlott. 24. Öltsétek fel az új embert, akit Isten teremtett, tökéletes, valóságos igazságban és szentségben. Amen. Tehát te egy olyan lény vagy, egy olyan személy vagy, aki tökéletes igazságba és szentségbe lettél teremtve. Tehát Isten hozzád a fián keresztül szól, és nem pedig a régi Ádámon keresztül. Amikor látjuk, hogy Ádám elbukott, Isten azonnal profétált a magokról, és például elmondja Izmael és Izsák dolgát, hogy Izsákon keresztül, a fián keresztül szól hozzánk. Nem semmilyen más testi úton, Izsák vagy Izmael útján, hiszen akkor a hitünk nem tudna működni. A hited akkor működik, vagy produkál valamit, ha a fiún keresztül hallasz valamit. És nem az óemberen, Ádámon keresztül, az meg van romolva, azt mondja az ige. Az benne volt a cselekedeti, törvénykezős megigazulásba. Ölts fel az új ember. Az új ember egyben Jézus Krisztus.
És az új ember tökéletes igazságba és szentségbe lett teremtve. Ez az, aki te vagy, és ez a te identitásod. Minden időben. És teljesen azonosulok én is vele minden egyes nap. Halleluja! Nézel a tükörbe, és megnézed Jézusnak a dicsőségét. Az 1 Korintus 11-ben van valahol ott az elején, hogy az ember az Istennek a dicsősége. És a nő az pedig a férfi dicsősége. És amikor a tükörbe nézel, akkor meglátod magadban, mint hívőben a Krisztust, mert ez az, aki te vagy. Lásd Isten dicsőségét. Emberek várják, hogy a dicsőség leszálljon valamikor. De a dicsőség már leszállt. Azt mondja az Úr, hogy ha akarod látni a dicsőségemet, nézd a tükörbe. Halleluja! Szóval, látjátok, Isten föl akar építeni minket. Lehet, hogy nehéz sokaknak a fejének, vallásos fejünknek ezt elfogadni, mert azt mondja, fú, te azt mondod, hogy Istenek vagyunk, vagy mi? Nem, te Isten fia és lányai vagytok. Ránézek a gyerekeimre, és azt látom, hogy hozzám hasonlítanak. Radical to the carnal mind that people can't believe it because they say, oh, well, what are you saying? Am I God, this, that, and the other? No, you're a son and a daughter of God. You know, I look at... Látom magamat ő bennük. Ugyanez a helyzet Istennel is. Saját magát látja te benned. Nincs különbség tehát ilyen szempontból közted, vagy Jézus között. Hiszen egyenlőség van. Örökös társ vagy Jézussal. Minősített vagy. Halleluja. Visszalettél oltva, ahová mindig is tartoztál, hogy kapcsolatba legyél. Bent legyél ebbe a körbe, az Atya, Fiú és a Szellembe. Ott ülsz, ahová mindig is tartoztál. Légy velem, mondja az Úr. Lógjunk együtt, úgymond. Legyél velem közösségbe. Fiaim és lányaim, ti az én típusú lényeim vagytok. És ti ide tartoztok. Halleluja! Az ő útjai nem a mi útjaink. Az emberek ilyen magas pozíciót megpróbálnak elérni a cselekedeteikkel. És Isten azt mondja, ti ezt meg nem tudjátok cselekedni. Én a fiamon keresztül szólom ezt hozzátok, hogy én ezt mind elvégeztem. És csak arra van szükségetek, hogy elhiggyétek azt, amit én tettem, értetek. Ez elvégeztetett, én szeretlek titeket, és álljatok meg abba, hogy megpróbáljátok ezt elérni, vagy megcselekedni. That's how he speaks to you. God, what are you saying? I'm saying as I am, so are you. That's what I'm saying. Amen. Vagy kiérdemelni ezt a kegyeltséget. Ezt én totál ingyen adtam. Tehát én alávetem magam ennek. Ő az fián keresztül szól hozzánk az utolsó időkben. Tehát csak hallgasd őt, mit mond ő most nekem? Amint én vagyok, úgy vagy te is a világom. Ez, amit én mondok neked most. Ámen. Dicsőség az Úrnak. Jézus nem aggódik semmi felől a mennybe, ő nem bűntudatos, hanem megigazultságtudatos. Minden, amit az Atya nekem adott, nektek adtam. Halleluja! Krisztus elméje a miénk, Krisztus szelleme van bennünk, tehát Isten az ő igén és szellemén keresztül megadta nekünk a képességét, hogy higgyük azt, amit ő hisz. És elvezessük a szívünket bármilyen más üzenettől. Ne engedj meg senkit, tehát hogy olyan üzenetet szólni hozzád, ami nem a fián keresztül szól. Azt mondod, hogy nem akarlak hallani, ha nem a fiún keresztül szólsz hozzám. Idegen hangját mi nem fogjuk követni. Mi nem figyelünk idegenre. Az ellenség bosszant minket, mert gyűlöl minket. Mivel Isten dicsősége az ember. Nekünk nem kell megpróbálni hozzá hasonló lenni. Az ellenség megkísérthet ezzel? Nem. Ő ilyennek teremtett minket. Mi könnyedén elváltozhatunk az ő képére. Teljesen ingyen és teljesen erőlködésmentesen. Hitáltal. Ezt nem tudod kiérdemelni. Amit teszel, amit tudsz tenni az annyi, hogy megalázod magad és elfogadod, mint egy ingyen ajándékot. Olyanná lettél teremtve, mint amilyen én vagyok, mondja az Úr. Ha vannak gyerekeink, ugye, akkor mi úgy alakítjuk az életüket, hogy beleinvestálunk az életükbe, amikért mi dolgoztunk meg.
Azokat, amikért mi dolgoztunk meg, beléjük investáljuk, befektetjük. Mindezt az egészet számukra. Halleluja, tesók, Isten jó, nem? Halleluja. Köszönjük, Jézus. Tudjátok, van az a sztori eszembe jut, amikor Jézus fogta Pétert, Jánost és Jakabot, és felvitte őket a hegyre. Ez a színeváltozás története. És Jézust elborította Isten dicsősége, olyan fehér lett a ruhája, amihez hasonló fehér nem volt a földön, és Isten dicsősége kiragyogott belőle. És Péter megszólalt, hogy Uram, hát csinálj nekünk sátort ott, hogy Mózessel, veled, meg a illéssel ott legyünk. Tehát próbáltam mixelni Jézust és a törvényt. Aztán az Atya szólt a mennyből, hogy ez az én szeretett fiam, akiben gyönyörködöm, és csak őt hallgassátok. Őt hallgassátok, amit én szólok, ő rajta keresztül. Nem Mózesen, nem Illésen, vagy a profétákon keresztül. Ne keverjed, ne mixeljed, csak Jézus. Csak őt hallgassátok. Egyedül őt, és aztán felszállt a dicsőség, Jézus ott maradt egyedül. Vagyis ez azt jelentette, hogy igen, az Ószövetségben szóltam hozzátok a profétákon, a törvényen, Mózesen keresztül, de most itt van csak Jézus. És ez az egyetlen és a legmagasabb, legfőbb mérce. Jézuson keresztül hozzátok szólok. És ez az egyetlen út, ahogy meg kell engedni magunknak, hogy halljuk Istent. Hogy mit szól ő Jézuson keresztül nekünk. Az ő halálán, és temetésén és feltámadásán keresztül. Nem tudom veletek mi van, de nekem ez a legmagasabb formáját szólja hozzám a szeretetnek. De nem csak a gyülekezet felé, hanem az egész világ felé. Csak ugye mi küzdünk magunkban ezekkel, hiszen látjuk a fizikai szemünkkel azokat a dolgokat, amiket az emberek csinálnak, legkülönbözőbb istentelen dolgokat akár, de ez nem változtatja meg azt, amit Isten tett értünk, és amit szól nekik a fián keresztül. Nem változik tehát, amit Isten szól róluk a fián keresztül. Ezt jelenti, hogy mi hitben járunk és nem látásban. Or her, mankind, as what they were created to be in Jesus Christ. That's how you view them. And you know, when you see them that way, it causes you to be able to what? Love them. Mert Isten adta nekünk ezt a megbecsült szolgálatot, hogy így tekinthetjük az embereket, hogy Isten mire teremtette őket. Mit szól Isten a fián keresztül róluk. Így kell lásd őket, és hogy így kezded el látni őket, mi fog történni veled? Szeretni fogod az embereket. Én képtelen vagyok szeretni az embereket, ha nem látom őket Jézus szemén keresztül. Ha nem ismerem Isten irántam való szeretetét, akkor nem fogom ismerni Isten irántuk való szeretetét sem. Azon az úton legalábbis, ahogy ő szereti őket. Amen. Persze ezt elsőre nehéz elfogadni, én is küzdöttem vele, amikor én is elkezdtem így látni az embereket, bánni velük, aztán jöttek mások mondani, hogy fú, de hát ez az ember, ez egy kutya, ez egy pogány, hát ez miket tesz, és hát ez milyen romlott. És akkor azt mondtam, hogy fú, hát igen, tényleg romlott, rossz dolgokat tesznek, és akkor Isten szólt hozzám, hogy mit értesz ez alatt? Hogy erre nem méltó, hogy méltatlan. Ha az ember méltatlan lenne, akkor milyen árat fizettem érte? De az emberek nem méltatlanok, nem értéktelenek, hanem egyszerűen megfizethetetlen az értékünk. Szinte. Hisz emlékeztek a példára, hogy gyöngyöket talált Isten a szántóföldbe, és megvette azt. Ott hagyta a mennyet, mindent, csak hogy azt a földet megvegye. Hát nem tudom, emberek, de ez nagyon-nagyon súlyosan komoly értéket mutat be nekünk. Amen, halleluja. Ez Jézus Krisztus evangéliuma. Ezt szólja Isten a fiának keresztül. Nagyon tetszik a 2 Korintus 5, hogy Isten volt Krisztusban jelen. Micsoda csodálatos kép. Megbékéltette az egész világot magával. Hát szól ez hozzánk? Ez szól, tesók, ez beszél. Ez beszél nekünk arról, hogy Isten jön, barátsággal, szeretettel, jön egy közösségért, jön egy kapcsolatért. Hogy tudna velünk kapcsolatba lenni, ha ő nem lett volna közülünk való? Hogyan tudnánk? Gondolj ebbe bele.
hogy tudnánk Istent egyáltalán elképzelni, ha ő nem válik emberré? Netán Isten egy ilyen levegő lenne? Vagy egy nagy tó? Semmivel kapcsolatban nem tudnánk őt elképzelni. De most tudunk vele azonosulni, mert ő emberi testet vett. Emberi testet vett föl. Amikor egymással is közösségbe vagyunk, akkor úgymond Krisztus tagjaival, részeivel vagyunk közösségbe. All the gifts come down from the Father of lights. That's why I love hanging out with my people. You're hanging out with his children. You're enjoying him, fellowship with your kind. És vannak ajándékaitok, ami felülről Istentől származik. Tehát mi az ő társaival, az ő fajta lényeivel vagyunk kapcsolatban itt együtt egymással. Tehát, például most mondok egyet, hogy tehát a kutya, mondják, hogy a kutya az ember legjobb barátja. Ez nem igaz. Ez egy hazugság a pokol fenekéről. Istennek az ember a legjobb barátja. És az embernek Isten a legjobb barátja, és egy embernek az ember a legjobb barátja. Az én fajtámbeli, akivel kapcsolódni tudok. Mert mi egymás fajtájából vagyunk. A kutya nem az én fajtámbeli. Egy oroszlán az nem az én fajtámbeli. Egyik sem. Ők nem az én legjobb barátaim. Sőt, inkább hatalmat kaptunk rajtuk, hogy uralkodjunk felettük. De arra például nem kaptunk hatalmat, hogy egymás fölött uralkodjunk. Mi szabad akaratú lények vagyunk, hogy kapcsolatba lehessünk egymással, közösségbe. Mondtam egy testvérnek, akit felállította a dolgokat, hogy te egy szabad lény vagy, te azért teszed ezeket, mert ezt szeretnéd, ezt akarod csinálni. Mivel Isten típusú vagy, isteni fajta beli vagy. És én ezt szeretem. Amen. Halleluja.